Jól érzem, hogy galamb formájában a mai napig mellettem vagy, Anita. Szia! Jól érzed, határozottan, de a galamb mellett megjelenik még a szivárvány is. Igen, Meg a felhők is. igen. Ezekkel mind-mind folyamatosan üzem. Tehát, hogyha nem egyik, akkor a másik, a harmadik, tehát, hogy ezt váltakoztatja nálad, és pont azért, hogy mindig biztos legyél abban, hogy sohasem vagy egyedül. Gyönyörű szép fény veszi őt körbe, tehát nagyon-nagyon tiszta lélek, jó energia, és egyébként nem látok a te életedben sem olyan óriási nagy problémát és gondokat. Nincs, hál' Istennek. Szeretnél Neki valamit? nagyon fontos volt az augusztus. Akkor hagytam ott az előző férjemet. Mit És kérdeznél? Hogy mit szeretne nekem üzenni. Jól döntöttem-e? Hát most mondta, De ezek nem? szerint igen. Most ezzel kinyilatkoztatta. Igen. És van-e valami, amit még szeretne üzenni nekem? Miért rajzol 17-es számot folyamatosan? Mert ott lakunk a 17-es házszámban. Imádom. És jó helyen lakunk akkor. Hát nem volt Így kérdés. van. Ki is rázott a ideg. Imádom. Igen. Miért fontos a kedd? Mert én akkor születtem, ha jól tudom, keddi napon. És Miért az említi első Gyula vagy unokája Gyuszi is. nevet? Tessék? Gyula vagy Gyuszi? Gyuri, Gyuszi. Találkozott vele oda, hát neki volt fontos. Barát vagy? Gyuri, Gyuszi, munkatárs volt, barát volt. Nyerges György. Valószínűleg a barátja volt neki. Azt mondja, hogy ő tudott sakkozni, ő meg nem. Ezt nem tudom. Neki mindig attogott az agya, neki meg nem. Tehát ennek a Gyurinak. Illetve a Gyurival a kártyát is mutatja. A régi idők és kártya. Valószínűleg mikor külföldön dolgoztak, és akkor az estéket ezzel űzték. Olyat szeretnék még kérdezni, hogy van-e itt még halott lélek, aki nekem üzenni szeretne? Van meg nem született gyermek is. Derekadat fogja, tehát ő nem tudott elmenni, és amióta őt elveszítetted, azóta ott derékfájdalmak, nőgyógyászati problémák, amik megjelennek, tehát kapaszkodik a derekadba, most itt le fog jönni, tehát innentől kezdve ez az energia is felszabadul, és sokkal könnyebb lesz. Azon felül még egy női lélek, aki mutatkozik, egy bűbájos, kedves teremtés, és az olyan, mintha anyukádhoz. Anyukád ő már? Igen, az anyai nagymama. És neki viszont nagyon fontos volt a sok-sok-sok-sok hímzés. Igen. Igen, és ő mit üzen nekünk? Itt van, veletek van. És hogy vigyázzál nagyon az anyukádra. Jó, köszönöm szépen. Köszönöm.